A Hőségben az önkormányzat évek óta nagy figyelmet fordít a városlakók járókelők felfrissítésére. Idén meghosszabbított üzemidővel működnek a párakapuk reggel 9-től este 9-ig két helyen a Kossuth téren. Fenntartási, üzemeltetési költségük igen alacsony, hiszen kevés a vízfogyasztásuk és elektromos áram sem kell a működésükhöz. Hideg vizet porlasztanak a 3 méter magas, 2 méter széles szerkezetek, amelyek felfrissülést adnak azoknak, akik átsétálnak alattuk. Hiába a hőség, tilos a szökőkutakban fürdeni egy helyi rendelet szerint, és nem is ajánlott azokban hűsölni, hiszen többségük automata vegyszeradagolós, algaölőszereket és klort is tartalmaznak. Esetleges megbetegedést, bőrirritációt is okozhatnak a különböző vegyi anyagok, valamint a vízben található szennyeződések, kórokozók is. Semmiképpen nem javasolt ezekben a szökőkutakban megfürödni, a gyerekeket pedig mindenképpen távol kell tartani, aminek az az oka, hogy nagy koncentrátumban használunk algaülő és fertőtlenítőszereket, ráadásul ezekbe a vizekbe bármi bekerülhet, a madárürüléktől a cigarettacsikig, és hogyha 25 fok felé melegszik ezeknek a medencéknek a vize, akkor a kórokozók is nagyon könnyen elszaporodnak bennük. Tehát azt javasoljuk, hogy erjék be ezeknek a szökőkutaknak a látványával. A Nyír VV Nonprofit Kft. 8 szökőkutat, 34 ivókutat üzemeltet és közel 400 közkifolyót, amire évente 10 millió forintot fordít a város üzemeltető cég. A Bújtosi tavon található úszó szökőkút reggeltől estig minden óra első 10 percében működik, összesen 120 percet csobog naponta és szépsége mellett a tó vizének oxigén ellátottságát is javítja, ami jótékony hatással van a víz élővilágára.